Sziasztok, ez itt a Gaming Dumping, és most nem egy gameplay videó következik, hogy láthatjátok a kipakolt dolgokból következtetve, az elkövetkező 20 percben nem játszani fogunk, hanem egy unboxing videóval összekötött teszt videó következik, mert vásároltam egy-két új dolgot a rendszeremhez, ami sokkal inkább illik ahhoz, hogy videós számítógépem legyen, mint korábban a csak gamingre használt gépem, és nem is igazán lesznek teszt videók a csatornán, mert ez nem egy teszt csatorna, de szeretném nektek bemutatni majd a jövőben is mindig azt, hogyha vettem valami új dolgot, akkor szeretném elmondani, hogy miért vásároltam, és hogyha van rá lehetőség, akkor összehasonlítom a régi rendszerrel, hogy mivel fejlődött a dolog. Na, de akkor itt van nekünk egy új videókártyánk, hát ez nyilván nagyon fontos ahhoz, hogyha az ember videózni akkor a lehető legjobb grafikával mutathassa be a játékokat, úgyhogy ez sajnos nagyon időszerű volt. Viszont vettem még olyan dolgokat is, mint például egy tápegység, aminek a hűtése például jobb lesz, mint a régi. Remélhetőleg így az egész rendszer halkabb lesz, és mellékesen egyébként a hatásfoka és a fogyasztása is remélhetőleg jó lesz. Úgyhogy az én esetemben, mivel napi 16 órát simán megy a gépem, ezért nagyon-nagyon hasznos, hogyha egy remek hatásfokú tápegységet használok. Ezen kívül pedig vásároltam még, ezt korábban vásároltam, viszont ezt vásároltam nemrég, ez egy Enermax hűtő, ezt fogom a procinak a hűtőbordájára rátenni. Hát ez némileg egy kicsivel halkabb elvileg, mint a Cooler Master Jet Flow, amit régen csak tényleg azért vettem, mert egy jó hűtést akartam a rendszerhez, és abszolút nem volt szempont az, hogy mennyire hangos a gép, hiszen az emberen ott volt a fejhallgató, és nem igazán zavarta a számítógép hangja. De így, hogy ugye a videóban behallatszódik a háttérzaj, így már különösen fontos szerepet kapott az, hogy egy hal konfigurációt állítsak össze. Tehát akkor most kinyitom a dobozokat, mindjárt megnézzük, hogy fizikailag hogy néznek ki a dolgok benne, ugye amiket vásároltam, aztán elkezdek majd szerelgetni, ezt végigkísérletitek majd a vágatlan verzióban remélhetőleg teljes hosszában, viszont itt egy ilyen kis gyorsított, felpörgetett videóban majd gyorsan átugrunk ezen a dolgon. Ja és igen, és persze mielőtt átszerelném az egész rendszert, le fogok tesztelni mindent, meg fogjuk nézni, hogy mennyiben változott a rendszer hangja, ugye, hogy mennyivel lett halkabb, hogy régen milyen zajos volt, meg fogjuk nézni, hogy a játékok mennyivel futnak jobban, ugye egy darab GTX 1070-en, mint két darab 670-en, és meg fogjuk nézni, hogy a fogyasztása a rendszernek mennyit változott, erre pedig ezt a kis fogyasztásmérőt fogom használni, ami nem egy profi rendszer, nem is olyan pontos, tényleg egy ilyen egész olcsó dolog volt, de arra tökéletesen megfelel szerintem, hogy egy közelítő értéket kapjunk a változásról. Ezt tényleg csak így magamnak vásároltam azért, hogy így körülbelül megnézhessem az elektronikai eszközöknek a fogyasztását, de nem egy pontos teszt eszköz, így nem is erre fogjuk használni, és nem is ilyen jelleggel fogjuk használni. Tényleg csak megnézzük, hogy körülbelül mennyit sikerült akkor javítani a helyzeten. Na, tehát akkor nézzük először is. Nézzük meg szerintem a tápegységet, mert ez egy kisebb dolog, és akkor a videókártyát későbbre hagyom. Na, a doboz egyébként rohadt nehéz, ez szerintem van vagy 7 kg vagy 5. Na, hát igazából nincs sok nézegetni való egy tápegységen, bár az Enermaxnak a Platimax sorozata az egészen szép tápegység lett, tehát egyszer már kibontottam, úgyhogy itt vannak dolgok, amik nem úgy helyezkednek el benne, ahogy a gyártó belerakta eredetileg, de egyébként itt vannak a dolgok, ezek a kis kábelek hozzá, és ami minket legigazából érdekel, hát most nem itt a kábelköteg meg minden, hanem maga a tápegység, amit mindjárt elő is kapok. Egyébként moduláris tápegységet vettem, ami különösen fontos, mert hogyha egy zajtalan gépet szeretnénk, ugye, egy jól elrendezett gépet, akkor nincs szükség rá, hogy tele legyen kábellel az egész számítógépház, mert hogyha rosszul helyezzük el a kábeleket, akkor is előfordulhat, hogy a kábelek illeszkedése, ugye az alkatrészek össze-vissza pakolása miatt, ezek így elkezdenek egymáshoz érni, és talán még valami berezonálhat a házban, hogyha nem tudjuk őket megfelelően elhelyezni, plusz a port is csak vonzzák, úgyhogy szerintem aki teheti, az vásároljon moduláris tápegységet, mert a mostani 950 wattos tápegységem, ami egy rémes választás volt annak idején, és teljesen hülye voltam, hogy azt vettem. Úgyhogy ez most egy 500 wattos tápegység, ami ellátná ugyanezt a rendszert, hát igen, szóval nem volt szükség a 950 wattra, akkor se használnám ki, hogyha 3 darab 670 vagy 680 lenne a gépben. Úgyhogy tényleg hát a gyártónak az oldalt tévesztett meg ebben, mert ők mindig egy sokkal erősebb tápot írnak rá az adott lapra, mert azt feltételezik, hogy a vásárló egy gyenge hatásfokú tápot vesz, és abból tényleg lehet, hogy indokolt lenne 850 vagy 900 wattos táp, 3 darab videókártya esetén, de az mi esetünkben kettőt egy ilyen remek hatásfokú tápegység tökéletesen ki fog szolgálni.
Na szóval, és akkor azt mondtam ugye, hogy a kábelek elrendezése fontos, ugye, mert gátolhatják a légáramlást is a házban, hogyha rosszul vannak elhelyezve, és akkor emiatt ugye a hűtő ventilátorok ugye hangosabban akarnak majd forogni, hogy elérjék ugyanazt a hűtést a gépben, és akkor emiatt az egész rendszer hangosabb lesz, úgyhogy tényleg most ugye, hogy átállunk egy moduláris tápra, így ilyen szinten is javulhat a dolog. Tehát akkor végre megmutatom nektek, akkor ez lenne az Enermax Platimax 500 wattos tápegysége, egy jó nehéz kis dolog, nagyon-nagyon dizájnos egyébként, nekem tökre tetszik, bár egy tápegységben ugye ez nyilván nem szempont, nagyon szép ez az Platimax logó az oldalán szerintem, és ez a borítás is annyira király, és nem az van, így ráfestették ezt a Platimax feliratot, és nem tudom, ilyen, mint hogyha ilyen kis poros lenne a felszín, érdes a borítás, úgyhogy látszik, hogy tényleg ez egy nagyon királyanyagból készült, és a hátulján egyébként nem megszokott módon fel vannak írva a csatlakozóknak az adatai. Nem értek igazából a tápegységekhez, úgyhogy nem fogok dobálózni semmilyen adattal, egyszerűen csak be fogom dugni a gépbe, és akkor működik, és majd erről leolvasom, hogy mi változott. Ennyit fogok tudni így technikailag elmondani az egész rendszerről. Na szóval akkor ez lett volna az Enermax. Egyébként nem tudom, hogy megéri az árát, lehet, hogy az én esetemben talán igen, de majd kiderül, mert tényleg azért egy gold és egy platina hatásfokú tápegység között nem biztos, hogy van annyi különbség, hogy megérje azt az árat, mert 20 000 is lehetett volna tápegységet venni, ez jelenlegi árában 34 000 volt, de én fenntartom a lehetőségét annak, illetve nem akarok hazudni abban, hogy azért vettem, mert annyira fontos számomra a fogyasztás, de az egy kicsit fontosabb talán, hogy az e-pénisz méregetésben egy kicsit magasabb szintre jussak, hogyha egy ilyen nagyobb távot vettem, úgyhogy ez az én kis jellemhibám, mondhatjuk, hogy engem simán meg lehet venni azzal, hogy egy ilyen jó dolgot így, egy ilyen drága dolgot így lenyomnak az ember torkán. Na, szóval akkor ezt egy kicsit félre rakjuk, és akkor vegyük elő végre a videokártyát. Ezt még én sem láttam, ezt nem nyitottam ki, még csak így az elején néztem bele így a csomagoláson keresztül. Hát azért választottam MSI kártyát az Asus-szal ellentétben, mert mikor új videokártyát akartam venni, akkor már rögtön arra gondoltam, hogy én Asus videokártyát fogok venni, mert hát régen is igazából jó lett volna egy Asus videokártyát venni, csak sajnáltam rá a pénzt, mert igazából az MSI-nek a referenciakártyája ugyanazt tudja, mint az Asus, mert most 2 darab referencia 670-es van a gépben, ezek tényleg ugyanazt tudták volna, mint az Asus-C, ugye, úgyhogy ebben az esetben tényleg jogos volt, hogy egy MSI kártyát vettem, viszont azt nagyon sajnáltam bennük, hogy ezek referenciakártyák, és úgy van kialakítva a hűtésük, most nyilván nem látszik, de majd fogjátok látni, hogyha a gépet bemutatom, hogy a levegőt ki akarják nyomni a házból, és nem adnak lehetőséget neki máshova távozni, egyszerűen itt hátul távozik a meleg levegő. Egyébként most Windows alatt is egy jó 35 fokos levegőt érzek így kipárologni a gépből, úgyhogy tényleg dolgozik kifelé a ventilátor, viszont nem elég hatékony ez a ventilátor a 670-en, meg szerintem egyik videokártyát sem, ezért valószínűleg többet nem fogok referenciahűtéses kártyát venni, mert azt látom, hogy 70-80 fokra melegszik fel a kártya, ami azért elég csúnya, és zaj szempontjából nagyon hátrányos, hogy az az egy darab kis ventilátor a lelkét kipörgeti az egész kártyán, úgyhogy most vettünk egy MSI kártyát, illetve hát jó, hát most ebben az esetben nem biztos, hogy a többes szám az érvényes, de már nagyon megszoktam, hogy így beszélek így a csatornában. Szóval vettem egy ilyen MSI kártyát, aminek 2 darab hűtőventilátora van, ami azért jó, mert az Asusnak 3 van, és az Asus egyébként is drágább, és mindenki azt mondta, hogy az MSI az, amelyiknek a videokártyáit remek hűtéssel látta el, úgyhogy úgy döntöttem, hogy akkor engedünk a józanésznek, és nem annak, hogy az Asus-t fogom megvenni minden áron, mert az Asus jó meg minden. Ezek csak ilyen alap kellékek a kártyához, szerintem ezzel nem is kell most foglalkoznunk. Úgyhogy tényleg nagyon jó lett volna egy Asus-t venni, mert szerettem volna már végre egy Asus kártyát magamnak, de hát győzött a józanész az ár és a halk hűtés, ugye? Hát a videózás miatt ugye szükség volt rá, hogy egy olyan kártyát választok, aminek tényleg halk a hűtése, de szerintem ez még így is halkabb lesz, mint hogyha egy referenciakártyát vennék, ugye annak ellenére, hogy 2 nagy ventilátor van rajta, mert hogyha ez a 2 nagy ventilátor jól dolgozik rajta, és ugye ezek minőségi ventilátorok lesznek, akkor szerintem megszavazhatjuk azt, hogy az egész gép halkabb lesz, de hát majd a tesztekből nyilván kiderül, hogy egy darab 670-es ellenében mennyivel lett hangosabb. Hoppá! Itt leborulnak a dolgok, amiket ide oldalra tettem, mert nyilván csak doboz. Szóval egy darab 670 ellenében
már úgyis le fogom tesztelni a rendszert, hogy 1 és 2 670-nel. Szóval egy darab 670 ellenében mennyiben változik az, hogyha egy darab 1070-et kötök a gépre. Hát nyilván ugye annak nem kell annyira dolgoznia majd sok játék alatt, úgyhogy ilyen tekintetben nem tudjuk rendesen összehasonlítani a két kártyát. Bár hogyha elindítok egy GPU tesztet rajta, akkor az mindkét kártyát maximálisan ki fogja hajtani, úgyhogy végül is azon keresztül megnézhetjük, hogy mi a különbség. Na tehát itt lenne a GTX 670, az MSI-nek a Gamer szériáját választottam, és azon belül is ugye az X-et, ami egy kicsit már fel van turbózva. Nem igazán kéne forgatnom egyébként a ventilátorokat, mert feszültséget, mert nem tudom mit termel rajta, és akkor az visszaveti a kártyába és tönkre mehet. Szóval nagyon király dizájnja van, én azt vettem észre egyébként, sokkal jobban tetszik, mint az Asusé. Ez az első MSI kártya, aminek tényleg nagyon tetszik a külseje, és szerintem nagyon eltalálták, főleg ezzel a sárkányos logóval, ezzel nagyon ott van egyébként, és nem sajnáltak a hátuljára tenni egy ilyen hátlapot, amit megint most látok úgy először egy kártyán, hogy ezt így alapból rátették az szinte alap szériára. Hát nyilván az MSI-nek ott van még az Armor sorozata is, azon nincs hátlap, de tényleg nem igazán kellett sokat fizetnünk azért, hogy egy hátlapot is kapjunk a kártyán, úgyhogy szerintem ez így teljesen király dizájnban mindenben, és ez egy rohadt nagy kártya egyébként, meg lehet nézni egyébként, hogy egy jó 2,5 centivel túllóg a hátlapon a kialakításában, és a régi kártyám is, meg a legtöbb kártya ugye ennél a pontnál itt a nyáklapja így vége szakad a nyáklapnak ennél a pontnál, de ezt úgy alakították ki, hogy főleg a ventilátor méret miatt is szerintem, meg lehet, hogy maga a kártyának is szüksége volt, hogy ekkora helyet foglaljon, hogy ennek bizony túl kell lógnia az alap hátlapi kivezetésen, csatlakozón, úgyhogy egy jó széles számítógépházba érdemes beletenni. Szerencsére a Corsairnek ez a 600-as Graphite T600, vagy nem tudom milyen sorozata, de majd ki fogom írni, hogyha tévedtem, akkor szóval ez egy jó széles számítógépház, úgyhogy ebben biztos el fog férni ez a kártya. Na szóval akkor ez lett volna a videókártya, bődületesen nehéz ez is, hát szerintem egy jó 2 kiló talán. Nem tudom, így nehéz megállapítani újra, de elég nehéz, meglepően nehéz. Mikor először kezembe vettem, akkor tapasztaltam most így, hogy hú, na. És akkor most csak így utolsó érdekességként nézzük meg az Enermax hűtőjét, hát hogyha már ezt is így megvásároltam, akkor miért ne, ezt majd a procira fogom egyedül rátenni, és akkor a támpegység hűtőjén kívül, meg a videokártya hűtésén kívül, igazából terveim szerint ez lesz az egyetlen hűtőventilátor, ami aktívan fog üzemelni a gépben. Ezen kívül vannak bekapcsolható hűtőventilátorok a házon, amit ugye hozzá kaptam, egy 2 darab 20 cm-es, meg ráköthetném még sok hűtőventilátor, de én úgy vettem észre, hogy ennyi hűtőventilátor bőven elég lesz arra, hogy kiütsük a házat, mert a processzor nem termel túl sok hőt, és szerintem a videokártya is majd jól kibírja. Ezt hogy kell kiszedni? Várjunk csak. Igen, szóval a videokártya is jól lehűti majd magát, hát nyilván azt kell majd egy kicsit kimatekoznom, hogyha a videokártya mekkora hőt termel a számítógépházon belül, és hogy az tud-e jól távozni majd a gépházból, és hogyha nem, akkor lesz majd szükség több hűtőventilátorra, amit a házba szerelek be, de mivel rácsos a ház teteje, ezért bőven lehet, hogy egyszerűen csak felszáll a meleg levegő, és akkor nincs szükség arra, hogy plusz ventilátorokat tegyek bele. Hisz a processzor lehet, hogy kap egy kicsit a videokártya melegéből, de így is még nem láttam 60 fok fölé emelkedni a processzort, mert egy jó nagy ilyen Alpenföld, vagy nem is tudom, hogy ejtik, hűtőt tettem rá, a házat majd belülről megmutatom, és akkor látni fogjátok, hogy egy elég nagy hűtő van rajta. Na tehát akkor ez lenne az Enermaxnak a TB Silence sorozatú hűtője, és igazából csak 1 decibellel halkabb, mint a JetFlow, amit lehet, hogy nem is fogok meghallani, de az Enermaxnak jó hűtői vannak, és úgy döntöttem, hogy cseréljük le egy új hűtőventilátorra a régit, mert hát megszavazom, hogy a régi már egy kicsit poros, már elhasználódott, úgyhogy lehet, hogy az is egy kicsit hangosabb, mint ahogy eredetileg a gyárból kifutva hangosnak kéne lennie, ugye, zajosnak kéne lennie. Na, tehát akkor ezeket így most kibontottam, és akkor nem sokára letesztelem a rendszert, de most ti csak azt fogjátok látni, hogy összerakok mindent, és majd az összehasonlító videókban megmutatom a régi és az új eredményeket. Na, akkor nem sokára jövök.
Nos, tehát akkor ennyi lett volna ez a kis unboxingolással, beszereléssel és teszteléssel egybekötött videó, és hát nyilván nem voltak olyanok a tesztek, hogy tényleg mérvadóak legyenek egy igazi teszthez képest, de ahhoz jó volt, hogy meglássuk benne, hogy milyen irányba változott a rendszer. És azt kell mondjam, hogy a hatásfok igaz javult, de nem sokkal, egy ilyen átlagosan 5 wattot spóroltunk meg, ha jól néztem így az eredményeket, ami nem olyan sok, szóval egy Silver és egy Platinum közti tápegység között lehetne ez több is, de szerintem ez a különbség annak tudható be, hogy nem egy ligában játszik a két tápegység, mert azért 950 wattos tápegységet nem használ ki 50%-osan egy 400 wattot fogyasztó rendszer, míg az 500 wattosat 80% fölött használja ki ez a rendszer, és emiatt rosszabb volt a hatásfoka valószínűleg, mint lehetett volna, de nyilván, ha vettem volna egy ezüst besorolású 500 wattos tápegységet, akkor nagyobb különbségek lettek volna, de most direkt azt néztük meg, hogy a régi rendszeremhez képest hogyan változott az új tápegységgel a hatásfok. Úgyhogy hát máskülönben egyébként nem is lenne értelme összehasonlítani a két tápegységet, úgyhogy tényleg csak erre volt az egész jó, hogy megnézzük, hogy akkor most miben változott a dolog. Ahogy a videókártyák esetében is ezt tettük, mert ugye a két darab 670-et nem nagyon érdemes összehasonlítani a 1070-nel, hiszen a kettő darab kártya így sem éri el a 1070 teljesítményét, és azért elég nagy generációs különbség van köztük, viszont azt le lehet vonni következtetésképpen, hogy esély rendszert még szerintem mindig érdemes összerakni azoknak, akik költséghatékony számítógépet szeretnének, vagy éppen nincs pénzük beújítani egy új videókártyára, és egy olcsó megoldást választva vesznek egy használt videókártyát, ahogy én is tettem, és akkor ezzel egy kicsit felújítják a gépet, ugye akkor nyilván egy kicsit szavatosabbá teszik, és én is tudtam végül is egész sokáig magas grafikán játszani a játékokkal. Egyedül az volt a problémám, hogy ugye sok játék nem támogatja egyszerűen az SLI-t, és ugye hát hogyha videózni szeretnék egy játékról, akkor azt nem én döntöm el, hogy akkor azt támogatja vagy se, szóval ez olyan dolog, hogy jobb egy olyan kártyát választani, ami igazából mindegyiket támogatja. De árában sokkal jobban megéri az SLI, mert mondom, ez így a kettő, ez így 70 000 volt, és 50 FPS-en futott a Witcher rajtuk, legmagasabb grafikai szinten, míg a 1070-en 70 FPS, 75 FPS, úgyhogy ez egy ilyen 50%-os emelkedés, árában viszont hát egy ilyen durván kétszer annyi volt a dolog, szóval igen, még több is, mint kétszer annyi, mert 160 000, igen, az még 20 000-es így rámegy. Szóval árérték arányban az esélyrendszer szerintem jobban megéri. Na, aztán nézzük, csak hűtés szempontjából viszont az egész gép sokkal királyabb lett, és ez az a pont, amiért nagyon megérte beújítani mindent, mert főleg a videókártyát, mert ez a dupla ventilátoros MSI hűtő, ez tényleg nagyon bejött, és tényleg a legnagyobb terhelés alatt is nagyon halkan muzsikált a gép, úgyhogy ennek nagyon örülök, mert akkor végre a számítógépet is olyan helyre rakhatom a szobában, ahol nem zavar be a videófelvételbe, mármint úgy, hogy elől lehet és nem zavar be, mert eddig el kellett rejtenem és el kellett zárnom, hogy a két darab hangos videókártya ne tegye tönkre a háttérzajával felvételeket, de így akkor egészen jó rendszerem lett, úgy érzem, és akkor nem fog annyi gondot okozni videózás közben, úgyhogy ilyen téren akkor egy nagyobb lépést tettünk előre technikailag. Na, de akkor ennyi lett volna már ez a kis videó, és hogyha további tech videókat szeretnétek látni tőlem, akkor ne iratkozzatok fel a csatornára, mert valószínűleg nem lesz, maximum 2 év múlva cserélek alaplapot és processzort, és talán arról csinálok valami videót, de nem ez a csatorna profilja, úgyhogy további gameplay videókra lehet inkább számítani majd. Ezen kívül pedig követhettek Facebookon, Twitteren, Instagramon, ha pedig többet szeretnétek megtudni a csatornáról és rólam, akkor látogassatok el a gamingdumping.hu-ra, és persze értékeljétek a videót tetszés szerint. Sziasztok!